Milyen lizikor? Azt, hogy pankakor, te! Azt, hogy pankakor, azt mondom, pankakor, nem azt, hogy lizikor! Modi! Nem később, nem holnap, nem holnap után, nem múltban, hanem most! De itt fekszik az ágyamban, Riskát megszégyenítő módon. Egyem az hozzáadott édes drága szívem, hát Istenkém, adjon Isten minden jót, Riskának se porra való. Segítség! Riska megy meg ettől a lánytól! Így fogok megdögölni. Még mindig Riskát megszégyenítő pózban. Itt Polka hangját, hogy telefonon keresztül ugye betörik az ablakom. Dögölj meg! Dögölj meg! Olyan kis vagyok.